Ó, már nagy út van. Megkezdjük csodás erdei sétánkat. Még azt se tudják, merre menjenek hirtelen. Két kontrasztosak a tönköltözéken, nem? Arra gondolsz, hogy mezitláb vagyok, te meg Nagykovádban is. Egy is a fény 8 részeg. Erre gondoltam. Gyere ide, Nati, nézd oda, fotózunk. Fotó, Nádja, apád fotóz. Jaj, de is veszem, várjál, hát akkor olyat is, hogy most már mezitláb is. Jó. Megyünk. Január 12-én egy kis mezitlábos séta a kutyákkal a kedvenc erdőnkben. És ez én kicsi szerelmemmel, Igen. aki tartja a kamerát. Ő Nati, nézd ide Nati, nézd, apád filmez. Ő Nati a hosszú szőrű, ő Nádja a rövid szőrű, Nádja az idősebb, és ő a főnök, Nati meg a kis bamba kutya. Kell a póráz? Miért? Dolgoznak? Hát jó, akkor pórázt veszünk. Festenek? Felfestés? Vagy mi? Vagy favágás? Inkább favágás lehet, mert hallottuk, hogy nem a hűrés. Január 12-én ilyen csodás időben sétálunk mezitlábbal a jég mellett, a jégen, tessék, itt hol van, ott van. Aha, mert egy hős vagyok, egy túlélő. Ez éppen hidegterápia és földelés egyidejűleg. A földelés az, amikor mezitláb haladunk a talajon, itt meg még rájön egy hidegterápia is, mivel olyan 1 fok körül van éppen. Úgyhogy nem folyamatosan megyek a földön mezitláb, hanem amikor úgy érzem, hogy már kellemetlenül hideg, akkor azért mindig visszaveszem a papucsot, mert ugye az a lényeg, hogy nem az a lényeg, hogy meghalljunk, hanem hogy jobban tűrjük a hideget, meg a talaj átmasszírozza a talpunk minden izmát. Úgyhogy amikor már túl hideg, akkor visszajön a papucs. De attól a hidegterápia rész az még akkor is él, mert ugyanúgy zokni nélkül egy szál papucsban megyünk, úgy 1 fokban. Te megyünk. most én megyünk, mutatom. Van, aki jó meleg cipőben és kb. Dupla zokniban jön. De ez nem verseny. Mindenki úgy él, ahogy neki tetszik. Nekem meg most éppen a megfagyás tetszik. Úgyhogy ez a mi csodás erdőnk, ami most nem annyira mutatja a szép arcát, mivel tél van, de majd megmutatjuk tavasszal is. Ez a mi közös én időnk, ilyenkor jönnek a nagy-nagy felismerések. Hoppá, egy pisi. A nagy-nagy gondolatok a jövőről, a jelenről. Mindig megbeszéljük, hogy mennyire örülünk egymásnak, miért vagyunk hálásak, mit szeretnénk még. És ez a 1,5 óra, ez
Bőven jó egy ilyen kis közös énidőzésre. Ott egy szarvas. Hol? Ősz. Nem látom. Gyere ide. Ott mozog a feje, látod? Ott megy. Látom. Csak nem fogom látni. Csak egy kicsi látszik belőle, de ott még látszik, hogy megy. Sajnos nem látom kamerával. Nyúj. Hát, nem baj. Ott megy, még látom. Az a kutya? Az Nem, ősz. ősz, igen, ott szalad. De Nátya hol ment el ilyen nagyon? Ott jön. A kikerülő manőver. Igen. Szia, Nágya! Szia! Jó, hagyjál meg. Ennyi. Haladjunk. Jön egy autó. Ó, autó. Akkor vezényszó. Na, akkor papucs föl. Na gyertek, gyermekeim. Én kutya, gyere. Nati, te hozzám. Autó. Melyik oldal? Menjünk hozzád. Akkor fő az összhang. Oké. Jó. Megvárjuk, míg elmegy az autó. Két okos kutya. Hello. És már megyünk is tovább. Tök jó, amikor elindultunk, már látunk, főzik ki. Igen. Remélem lesz még. De csodás kék az ég. Ó, jó gazda. És akkor jönnek a szántóföldek. Egy kis autópálya. Egy kis pórázas séta, mert valami akadály van előttünk, úgyhogy ilyenkor szépen jönnek velünk a kutyuskák. Autó is, de jó! Na, akkor félre, autó, gyerünk! Gyere! Milyen gyorsan jön! Jó, ügyesek! Hát ma minden van ezen a nyugalmas, énidős sétán. Autó is, útmunkálatok. És átmegyünk szépen a felüljárón, az autópálya fölött. Aztán haladunk tovább a kis erdőcskénkbe. Hát van, amikor ilyen zaklatottak ezek a nyugtató séták. De attól még nagyon jó. 6 kilométer kinn a szabadban. Amikor olyan az idő, madárcsicsergésben, zöld fűben, de mi már megszoktuk ezt a hűvös időt. Így télen is hetente legalább egyszer jövünk, az a minimum. És ez volt olyan, hogy szemerkélő esőben is nekiindultunk. Na akkor most átvágunk szépen itt, megkerülve a munkásokat.
Akkor papucs levétel, papucsok kézbe, és akkor mezitlábalunk. Tovább! A mi varázserdőnk. Ne te nem akarsz hátrálni? Nem. Miért nem? Téged akarnak? Ó, hát az úgy jó. Az úgy elfogadható csere. A csodás fehér törzsű fák. Ezek a kedvenc fáim. Ezek olyan gyönyörűek. Csak úgy ragyognak. De! Hú, és ráadásul úgy kéne, hogy a nap süssön rá, hogyha azt úgy fel tudom. Köszönöm, Nati, ha még 3-szor. De nyugodtan, Nágya, te is gyere, te is még. Nem baj. És meg lesz az úzórás fű egyszer. Mindig segítene. Távolban van egy csomó őzike, vagy valami. Aha, megvannak. De gyönyörűek, végre. Őket szoktuk látni, futkározni, de szépek vagytok. Addig távol tartjuk a kutyákat, hogy végre egyszer meg tudjam örökíteni ezt a pillanatot, de szépek vagytok. Végre egyszer lesz bizonyítékunk. Ó, mindjárt észre fogják őket venni. Ajjaj. Hát ha nem. Nati már vissza is fordult. Nádja is itt van, nem vették szerencsére, teljesen más irányba fut. Nagyon jó, jól van, addig remélem elmenekülnek. Jó, hát ez jó, okos vadászkutyák. Tök más irányba elmentek. Hála Istennek. Hát a mi kutyáink. Akkor még egyszer vissza az őzikékre egy kicsit. A kutya még mindig nem vette észre. Jaj, de sokan vannak és hogy figyelnek. De jó. Jól van. Menjünk tovább. Hogy kiszúrtad őket? De gyönyörűek. 12. Azt a mindenét. Hát ez egy nagyon szerencsés nap. De szépek vagytok. Érdekes, hogy így kiszaladtak a nyílt terepre. Igen. Na most gyors tanácskozás. És mi tévők legyünk. Akkor ő a főnök ott elől. Egyben igen. Ő szaladt legelőtt, a többiek utána.
mindenki ránéző, meg Igen. szemben van. Jó. De sokan vagytok. Fő a biztonság. Igen. Na hát akkor félidő. Ez itt a fordulópont. Itt a kutyák szusszannak egy kicsit, ha akarnak. 3 kilométernél járunk. És innen indulunk szépen visszafelé. Jó, ennyi szusszanás elég volt. Szerintem menjünk. Szokták tőlem kérdezni, hogy nem félek-e attól, hogy fel fogok fázni, vagy meg fogok-e fázni. De azért nem félek egyiktől sem, mert én még sose voltam felfázva, azzal a női felfázással. Én most sem félek tőle. De utána is olvastam, és több helyen is azt olvastam erről, hogy nem a hideg levegőtől fázunk meg, amikor így kimegy az ember télen, vagy ősszel, hanem hogyha nem elég erős az immunrendszerünk, akkor a hideg levegőben lévő vírusok vagy bacillusok, azok fertőznek meg könnyen, de nem maga meghűlés történik, nem tudom, de én egyáltalán nem félek ettől, és 10 hónapja járom mezitláb az erdőt, márciusban kezdtem, akkor már olyan szép langyos tavaszi idő volt, tehát én akkor még a hideggel igazából nem is találkoztam. Aztán eljött október, egész nyáron földeltem, végig mezitláb jöttem, ez nagyon jó volt, ez olyan, mint egy tengerparti séta a homokban. És akkor októberben azért elsőre meglepő volt ez a hideg. Nem is annyira hideg érzés, hanem olyan, mintha kicsit szúrna a talaj. De aztán egy 10 perc alatt elmúlik ez az érzés, hozzászoksz, de utána, ahogy hűlt a hőmérséklet, hétről hétre, én mindig folyamatosan mezitláb jöttem, hogy hozzászoktassam magam, és így lehet az, hogy most január elején is simán, majdnem végig papucs nélkül meg tudom tenni ezt a 6 kilométeres sétát. Tehát utána jéghideg a lábad, amikor hazaérsz, akkor órákon át, de aztán visszamelegszik, és estére olyan leszel, mint egy kályha. És ezt a párom tudja tanúsítani, hogy akkor meg árad ki belőled a hő. De nyilván visszatérve a megfázásra, hogyha valaki olyan alkat, mert van, aki sajnos olyan, hogy nagyon könnyen felfázik, hát akkor ezzel óvatosan próbálkozzon. Így én senkit nem bíztatnék erre semmiképpen, ezt mindenki maga érzi, hogy neki mi fér bele. Én nagyon szeretem tágítani a határaimat, meg új kihívásokat keresni, és nekem ez így egy nagyon pozitív élmény. Ez ki? Nati? A naptól semmit nem látok.
Na gyere, állj be a helyedre szépen. De okos kutya. Ide beáll közénk. Gyere ide, most direkt nem áll be. Állj be. Gyere. Jó van, köszi az együttműködést. Ez egy költöztem. Jó, persze, meg lesz ez. Ez olyan jó, amikor itt lépkedik. Ez az. Megérkezett Nati, ő itt köztünk szeret sétálni. Én ügyesen beáll kettőnk közé, és így kísér néha előre vagy nagyjához, megy egy kört, aztán jön vissza. Akkor a mai sétánk végére értünk. Kellőképpen piros az orrom, mint a télapónak, folyik a könnyem, úgyhogy itt az ideje, hogy hazamenjünk. Tartsatok velünk legközelebb is. Sziasztok!